termék élete valóságát és az iránta mutatott érdeklődést mi sem jelzi jobban, mint az, hogy meddig tud a piacon maradni. Szinte hihetetlen, de a nevemmel fémjelzett és a Sprova közösen létrehozott fédelbotjaink immár 8 éve kaphatók Magyarországon, és ráadásul az irántuk mutatott érdeklődés fokozatosan nő. Hogyan sikerült ezt megvalósítani? Hát úgy, hogy a folyamatos fejlesztő munka eredményeként a magyar horgászok akár speciális igényeit is kielégítő és ráadásul megfizethető fédelbotokat hozunk forgalomba. Örömmel tájékoztatom a kedves érdeklődőket, hogy ebben az évben 2 új fédelbot család látott napvilágot. Ebben a filmben ezeket fogom most részletesen bemutatni. Ezeknek a botoknak az elődjei a 2013-ban forgalomba került Team Féder speciálbotok voltak. Ezek olyan pozitív fogadtatásra találtak, hogy nagyon rövid időn belül, tulajdonképpen 2014 év elejére az összes elfogyott. Ahogy említettem, a fejlesztő munka azonban egy pillanatra sem állt meg, és 2 új változatban Carp Fighter és Master Carp néven kerültek forgalomba. A Team Féder Carp Fighter botcsalád 16, míg a Team Féder Master Carp botcsalád pedig összesen 9 tagot számlál. Bizonyára kedves nézőkben az elsőként felötlő gondolat, hogy mi e 2 botcsalád közötti különbség. Az első és legfontosabb, amely nem látszódik, az a botok alapanyagának a minőségbeli különbsége. Minimális különbségről van szó, de azért ez mégis érzékelhető. A Carp Fighter IMT 7 Power Carbon, míg a Master Carp pedig IMT 8 Power Carbon alapanyagból készült. Mit jelent ez használat közben? Mit érzékel ebből a horgász a horgászat során? Csupán annyit, hogy a Master Carp egy kicsit feszesebb, gerincesebb bottest. Ami ettől szembetűnőbb különbség a 2 botcsalád között, az a botok színezete. A Carp Fighter az bordó, míg a Master Carp az pedig fekete alapszínű. De ami még ettől is szembetűnőbb, az a 2 botcsalád nyílhoz beli különbsége. A Carp Fighter átlagosan 47 cm hosszúságú, míg a Master Carp 57 cm nyílhosszal bír. A legtöbb gyártók kínálatában egyébként nemhogy a 47 cm-es, hanem gyakorta csak éppen a 40 vagy maximum 45 cm-es nyílhozt érik el fédelbotjaik. Míg mi már az első szériás Team Féder speciál botoknál is felvállaltuk az akkor még extrém hosszúnak tűnő 57 cm-es nyílhozt. Azonban a piac és a horgászok egyértelműen visszajelezték, hogy ez jó döntés volt. Ugyanis ezekkel a botokkal, szinte bothoztól függetlenül, kisebb lendítőerővel lehet lényegesen nagyobb távolságba és pontosabban dobni. Hát ezért van rá szükség. Sok ezer próbadobás után és majd 2 évtizedes féderbotos horgászmúlttal a hátam mögött bizton állíthatom, hogy az ideális féderbot nyílhossz az a 47 cm. Azonban, mint ahogy említettem, ha a maximális dobótávolság elérése a cél, akkor nem kérdés, hogy az 57 cm nyílhosszúságú féderbotokat kell választani. Ha már a dobótávolságokról volt szó, vigyünk egy kis dinamikát is ebbe bemutatóba, megmutatom azt, hogy mire képes a Master Carp 4,20 m XH típusjelzésű botja optimális végszerelékkel. Csináltunk egy rögtönzött dobópályát, ez mindösszesen annyit tettünk, hogy elhelyeztünk a vízben 2 darab dőlőbóját. A hozzám közelebb található bója 100 méterre, kereken precízen kimérve 100 méterre, míg a mögötte található hosszabb bója pedig 120 méterre van ettől a partoldaltól. Ránézve nagyon távolinak tűnik, de nem elérhetetlen ezzel a felszereléssel. Ezt próbálom most bemutatni. Ja, és természetesen a dobóteszt csak úgy ér valamit, hogyha az komplett, fölcsalizott végszerelékkel van ellátva. A legtöbb dobóteszt azért ad félrevezető eredményt, mert csali nélkül, vagy pedig csak ólommal hajtják azt végre. Én ehhez egy 35 g-os pelletféderkosarat választottam, rajta egy megfelelő méretű horoggal, és természetesen kedvenc csalimmal, a Flu Ananász pelettel, 16 mm-es, tehát nem is a kisebbik, hanem a nagyobb méretben. Tudja jól minden horgász, hogy a felcsalizott horgokkal már a dobótávolság 5-10 vagy akár 15 méterrel is csökkenhet. Tehát a dobásokat most így fogom végrehajtani. A kosarat megtöltöttem, mielőtt eldobnám, mutatok egy érdekes adatot. Talán ezt még egyetlen egy horgász sem mérte meg, hogy így bottal, orsóval, feltöltött zsinórral, megtöltött etetőkosárral mi az az össztömeg, amit mozgatni kell egy horgásznak a dobás során. Hát lássuk.
1094 g a szerelék össztömege, így megtöltött etetőkosárral. De ha már méricskérésről van szó, akkor nézzük meg az érdekesség kedvéért, hogy maga a végszerelék összsúlya mennyi. Ezt teszem be most a mérőtálkába. 103 g a megtöltött 35 g-os pelletféder kosár etetőanyaggal és csalival együtt. Az időjárási körülmények tulajdonképpen ideálisak, szinte tükörsima víz fogad, a szél nem befolyásolja a dobásokat. Néhány jó tanács a dobás megkezdése előtt. Elsőként a féket teljesen be kell szorítani, hogy még véletlenül se tudjon megcsúszni a zsinór. A nagy lendítőerő miatt szükségeltetik dobókesztyű. Ha véletlen mégis megcsúszna a zsinór, rendkívül fájdalmas sebet tud ejteni. Dobókesztyű használata mellett ez viszont kizárt. Elsőre olyan 115 méter körül sikerül dobni, 120 méteres bóját még nem értem el. Megpróbálom még jobban meghúzni, hiszen a bot maximálisan bírja. A 120 méterre található bója mellett csapódott be a végszerelék. Hát erre képes ez a fantasztikus horgászbot, miközben meggyőződésem és tapasztalatom, hogy van még benne tartalék. Tekintsük át a különböző típusú és hosszúságú botokat, hogy milyen fajta horgászathoz ajánlottak. Elsőként a Carp Fighter botcsalád két legérzékenyebb tagja, a Quiver névre hallgató 270M és 300M típusjelzésű botok. Ezek a legfinomabb horgászmódszert biztosító, pontyos pikkerbotok, maximális dobótávolságuk 40 méter. A most következő botok igazi kuriózumnak számítanak, amellyel a magyar féderhorgászok eddig még nem nagyon találkozhattak. A Boat névre keresztelt botok, magyarra fordítva csónakos féderbotokat jelentenek, de ez nem jelenti azt, hogy kizárólag csak csónakból való horgászatok során számíthatunk rájuk. Mint ahogy azt már egy korábbi filmemben láthatták, állóvízi körülmények közepette, amikor nem kell túlságosan nagy távolságra, mondjuk maximum 50 méterre horgászni, és akár kapitális méretű halak is élnek a tóban, ideális lehet ezen botok bármelyike. Miközben nem kérdés, hogy folyóvízi horgászatok során partról nehezen megközelíthető helyen, amikor csónakba kell szállni, és akár 200 g-ot meghaladó ösztömegű végszereléket kell bevetni, vagy akár kapitális halakra kell horgászni, akkor ezen botok bármelyike erre a célra is megfelel. Ezek a botok 2,7 és 3 méter hosszúságban érhetők el, és a 300 XH jelzésű legerősebb bot dobósúlya eléri a 180 g-ot. A 330M típusjelzésű bot megtalálható a Carp Fighter és a Master Carp bot családban is. Ezek olyan botok, amelyek tökéletes átmenetet képeznek a rugalmas, érzékeny, finom pikkerbotok és a már keményebb, kicsit erősebb féderbotok között. Tehát minden olyan jó tulajdonságuk megvan, amelyen rendelkezik egy rugalmas féderbot, de mégis megvan a megfelelő látságuk ahhoz, hogy a legfinomabb végszerelékkel is horgászhassunk. Az elérhető maximális dobótávolság ezekkel a botokkal olyan 50 méter körül kalibrálható. Fontos megemlíteni, hogy ettől a hoztól már minden bot 3 különböző erősségű spiccel van ellátva. A spiccek színezete is más és más. A legérzékenyebb, a leglágyabb spicc a zöld színezetű, a következő a sárga, majd a legerősebb a piros. A jobb láthatóság érdekében mindegyik alapszínű spicc vége még fehér színezetet kapott, így garantált, hogy bármilyen fényviszony mellett valamelyik szín mindig jól fog látszódni. Hogy még egyértelműbb legyen, hogy melyik spicc milyen erősségű, ezért a végén egy jól látható felirat is árulkodik erről. A light, a könnyű, a leglágyabb, a medium, a közepesen erős, míg a heavy a legerősebb. Magyarországon talán mind a mai napig a legnépszerűbbek a 3,6 méter hosszúságú féderbotok. Ebből mi most 7 különböző fajtát kínálunk. A Carp Fighter családban 4 különböző, míg a Master Carp féderek között pedig 3 különbözőt találnak a horgászok. Fontos megemlíteni, hogy a megfelelő paraméterű bot kiválasztásánál figyelembe kell venni a meghorgászható távolságot, a kifogható halak méretét
és a végszelék össztömegét. Ahogy ezek a számok egyre nagyobbak és nagyobbak lesznek, ahogy ezek növekednek, úgy kell egyre erősebb és erősebb féderbotot választani. Nem véletlen, hogy a Carp Fighter család legerősebb tagja a 360 XXH típusjelzésű bot, 50-180 g dobósúlyú. Ez kifejezetten kemény, akadós, nehéz terepre nyújt tökéletes megoldást. Még nem kérdés, hogy mindazok, akik a féderbotos horgászat finomabb változatát kedvelik, számukra nyújt tökéletes megoldást a 360 MH típusjelzésű bot. Ez egy igazán rugalmas, finom pálca, némi túlzással bármekkora hal is megfogható, nyílt, akadómentes terepen. A 3,6 méter hosszúságú botok által elérhető 60-70 méteres dobótávolság kevésnek bizonyul, nem kérdés, hogy egy hosszabb, akár 3,9 méter hosszúságú bothoz kell nyúlni. A két különböző botcsaládban összesen 8 különböző fajta 3,9 méter hosszúságú botot kínálunk. Ezek között is találunk medium heavy, heavy, extra heavy, sőt extra heavy változatot is. A Master Carp 3,9 méter hosszúságú botjai azonos paraméterekkel bírnak, mint a Carp Fighter botok, azaz a dobósúlyuk és a karakterisztikájuk azonos, azonban amit a legszembetűnőbb különbség az a nyélhossz. Míg a Carp Fighter botok nyélhossza 47, addig a Master Carp féderbotok hossza 57 cm. Ezzel is jelezve a már a bevezetőben elmondott maximális elérhető dobótávolság elérésére való törekvést. A 3,9 méter hosszúságú botok legerősebb XXH tagjai két dologgal is kitűnnek a többi bot közül. Egy rendkívüli dobósúlyuk, 100-250 g a kalibrált dobósúlyuk. Valóságban ez azt jelenti, hogy akár 300 g össztömegű végszelék is gond nélkül, a bot törésének veszélye nélkül bevethető. Igen, jól értik a kedves nézők, egy olyan féltéglát be lehet dobni a folyóvízbe, amely garantáltan megáll ezeknek a botoknak a segítségével. Mindemellett másodszorban megvan a botoknak az az érzékenysége is, amely a kapások tökéletes érzékelését biztosítja. Ehhez a Master Carp féderbotokhoz 5 különböző erősségű spiccet biztosítunk. 1 unciától egészen 5 unciáig. Itt is mindegyik spiccnek különböző a színezete, és a biztonság kedvéért jól látható feliratok is árulkodnak arról, hogy melyik spicc a legerősebb és melyik a leggyengébb. Ha a 3,9 méter hosszúságú féderbotokkal könnyedén elérhető 80-90 méter dobótávolság is kevésnek bizonyulna, akkor nem marad más, mint az igazi távdobó nagyágyúk elővétele és használata. Mindkét botcsaládban van 4,2 méter hosszúságú bot, ezeknek ráadásul már a kötelező 57 cm-es nyélhosszúsága van. Ezen botok mindegyikével könnyedén dobhatunk akár 100 méterre, vagy, ahogy a kedves nézők láthatták, akár egy jól összehangolt felszereléssel 120 méterre is pontosan. De mint ahogy említettem, az a 120 méteres dobás nem a végső dobótávolsága volt ennek a fajta botnak. Saját szememmel láttam, amikor Harsányban ezzel a bottal 140 métert dobott. Egy olyan jól felkészült helyi horgász, aki kihozta ebből a felszerelésből a maximumot. Általánosságban elmondható, hogy minden bottesten azonos helyen egy stabil horogbeakasztó fül található. Örök dilemma, hogyha végre van egy jó féderbotunk, akkor milyen orsót tegyünk arra rá. A 3,6 méteres hosszúságtól nyugodt szívvel ajánlom önöknek a Team Féder orsócsalád nyeretőfékes, vagy pedig elsőfékes változatát. Ezek mind-mind olyan stapabíró szerkezetek, amelyek hosszú időn keresztül, éveken keresztül kitartanak majd eme remek botok mellett. Hogyha valaki ettől egyébként nagyobb méretű orsóra vágyik, az sem jelent problémát, mert az orsó rögzítő rész az olyan, hogy ettől lényegesen nagyobb orsók hézagmentes rögzítésére is képes. Jól látszik most, hogy letekertem a felső csavaros részt, hogy ettől lényegesen nagyobb talpú orsó gondtalan befogadására is képes ez a bot család. Miközben felhelyeztük az orsót, úgy tudjuk annak talpát rögzíteni, hogy maga az a csavaros rész, ami egyébként engem rendkívül zavar, ezért is terveztettem ilyenre, eltűnik, hiszen rátekerjük magát a csavaros részét a felfogató rendszernek, amely innentől kezdve simává és észrevétlenné válik. Ez is egy apróság, de aki gyakran horgászik nagy testű halakra, és hosszú perceken a fárasztás során kénytelen ezt a bordázott részt szorongatni, az rájön, hogy mennyire kényelmetlenné válik egy olyan bottal a fárasztás. Nos, itt ilyen nem fordulhat elő, erre az apróságra is ügyeltünk, és a végső pillanatokig
Jó tartást, jó fogást biztosít a bottest. A végére maradt egy nagyon fontos információ, amely egyformán jellemző minden botunkra. Ez nem más, mint a gyűrűsor. Tulajdonképpen ez adja meg a lelkét, ez adja meg a karakterisztikáját minden egyes botunknak. Ezeknek a speciális, az átlagostól nagyobb méretű gyűrűknek köszönhető az, hogy könnyedén tudunk velük nagy távolságba dobni, illetve ezek precíz elhelyezkedése határozza meg azt, hogy milyen lesz a bot görbületi íve, milyen lesz annak a karakterisztikája, amely különösen fontos dobáskor és a halak fárasztásakor. Hányszor lehet már a vízparton olyat látni, amikor oldalról nézve a bot nem egy tökéletes körívet, hanem egy ilyen durva, töredezett ívet alkot. Na hát azok a botok azok, amelyek semmire nem valók. Ha megnézzük ezeket a botokat dobás közben, megnézzük ezeket a botokat fárasztás közben, jól látszik, hogy milyen tökéletes körívet írnak le. Nem véletlen az, hogy ezekkel a botokkal sikerült nekem is életem eddig legnagyobb halaimat megfogni, amelyek meghaladták a 20 kg-ot is, és tökéletesen tették a dolgukat. Nos, úgy gondolom, hogy ebből a bemutatóból mindenki számára egyértelművé vált, hogy milyen széles szortimentben állnak rendelkezésre az új 2015 évi féderbotok. Biztosra veszem, hogy ezek között ön is megtalálja a kedvére valót. Azt kívánom, hogy ezek használatával legyen minél több horgászélménye, és akár fogja meg élete halát.